Hol vagy, Ángel? Te ide bejöhetünk? Ja, jó. Hát akkor minek úgy ide? Ja, valami papagájok vannak. Ne ott lópa, sehova menni. Kis piva. Kapcsolódtak. Nyisd már ki. Semmi nincs ott. Köpöttek rá. Az megfogok egy kengurút. Na, fogd meg a kengurút. Kezed, Gyere, Nancy. kezed. Arra mondta, tenger, hogy úgy bújik. Így, bújik. Ide be lehet. Nem tudom. Lehet, hogy nem mehetsz oda be. No, Ángel, fogd meg azt a nagy madarat. Nem mered. Dehogy harap. Dehogy maradj. Nem harap. Nem harap. Ott rádobom. De. Ne menjen közel. Veszi, üljél le. Ne, Anhi. Ne dobáld, mert nekünk. Ülj le. Mi ez? Nem patkálni mezés. A bomba. A vonat. Ne, no, Ángel. Menj oda, mi van, Ángel? Csicska vagy? Milyen csicska vagy? Csicska vagy? Mi van? Ne, maradj. Dika Jászmin, milyen ügyes. Nesze. Pancsér vagy. Adjad már magad, pancsér vagy. Adjad már magad. Hello. Anyu! Anyu! Így a fejét kapd, de simogasd meg a fejét. De a kislány kap, add ide a kislány kabátja. Gyámák, hogy eszik. Hé, ki Nem egyszer véddek ezek. Ja, jó. Menjél. Ajaj, ajaj, Jó, de csúnya vagy. ajaj. vigyázz, nézd, nem jó. És ez. Ó, dik láb. Dit is dinók. Téged még. Jó, négy. Mit? A nagyobbnak? Az már, de szebb. Ángel, ide fog ugrani, megverlek. Ángel. Anyu, anyu! Ne csináld, Ángel! Gyere már! Várj, De szem. Várjál. Hello. Jó, ez is itt van a lábam. jó van, menjünk még a jeges medvéig. Az a nézés. Jó, van, szinte menjünk. Menjünk el. Ó, tudja, ez egy cigányok. Cigányok. Menjünk, mert már mindenki. Menjünk, mert már menni kell. Ott a... Ugye? Hadd csak már egy képet. Egy kép. Menjél. Várjál. Nem szabad! He, nem szabad! Menjél. Jó van.
De szemtelen Jeges fúja van. fettét még nézzük meg. Jeges fettét még nézzük. Jó van, már úgyis arra megyünk. Jó van, menjünk. A szamán bezárt, gyertek! Nem berőtt ki. Hogy eszik? Mit tudja? Dik a majom. Öcsik. Hol a majom? Ja, itt. Jó, itt eszik. Angela, nem gyűlünk. Dik fent a papagáj. Tika, Angela, nem? Várjál, hol hagyja meg? Ezt kell mindenhova úrcoljon. Gyere, nézd a majom! A papagáj nem eszi meg a majom.